A magyar légierő Gripen flottája holnaptól újra a kecskeméti MH-59. Szentgyörgyi Dezső repülőbázison szolgál. A vadászgépek május 7-től fél évig Pápán állomásoztak, így a gyakorló és kiképző repülések mellett a készenléti szolgálatot is a pápai bázis repülőtérről látták el. A visszatelepülés ideje alatt, illetve az ideiglenes állomáshely körzetében időszakosan a megszokottnál nagyobb közúti forgalomra és hanghatásra kell számítani. A JAS 39-es Gripen vadászrepülők a reggeli órákban települnek vissza Kecskemétre. A pápai feladatok végrehajtásához szükséges technikai eszközök visszaszállítása a 8-as és az 52-es számú főúton, valamint vasúton történik, így december 17-e és 19-e között megnövekedett közúti forgalomra lehet számítani. A Magyar Honvédség a vonatkozó jogszabályokat betartva törekszik arra, hogy a lehető legkisebb mértékben zavarja az állampolgárok nyugalmát.